Nincs pizza? Eredj innen. Peti, tudjuk folytatni ezt a sorozatot, amit ezt a tával elkezdtél? Na, pedig idő volt, írtam a pizza, jó, ő csak megint szeretne, tessék, megettétek az egészet. Csinálj! Kutyák vagytok. Az ő is csinálj. Egy kicsit csinálj már. Jó van. Szarja legyen rajta. Korvá, hagyma, pepperoni. Ennyi. Fokhagymás alapra kérem. Tejfölös fokhagymás alapra kérem. Most. És gyorsan. Megköszönjük, három kell, pepperoni legyen az jó erős. Már nem szeretnél világsztár lenni? Ja, most is az. Jöttek. Ő már szárom a fárom. Peti munka közben. Ennyi, Szocsi. Peti a pizza király. Hogy tépkedj a mucsikből. Ne hundolgatott, te így. Egy pizzéig jártok. Vagy még? Level a szerzőt is kifizetem. Szaszától is kértél?